Hát sziasztok! Coinpapa újra itt! Ebben a mai videóban kicsit összefoglalom az elmúlt időszak történéseit, csak azért, hogy mindenki érezze, hogy kezdünk kifele menni az uborka szezonból, úgyhogy ne menj sehova, most kezdünk! Nyár elején, ha jól rémlik, volt egy videóm, hogy elmarad-e az uborka szezon, és a fejlesztéseket tekintve nem maradt el az uborka szezon. A piac összességét tekintve, illetve az árak alakulását tekintve, azonban egy ilyen enyhe csökkenésbe voltunk végig, ami meg is maradt egészen az elmúlt időszakig, és úgy néz ki, hogy talán most már belekezdünk az őszbe, belekezdünk abba a szezonba, amit mindannyian várunk. És ezzel kapcsolatosan volt egy pár dolog, ami, mit tudom én, az elmúlt egy hónapot, meg a most hamarosan következő dolgokat fedi le, és ebből szemezgetek most nektek. Nem feltétlenül időrendben, hanem épp ahogy eszembe jut. Tegnapi legfontosabb esemény az az, hogy a Robert Kennedy Jr., Bobby Kennedy, aki ugye függetlenként indult volna Amerikában a novemberi elnökválasztáson, és egyébként jelenleg olyan 5%-ot birtokolt a szavazatokból, bejelentette, hogy visszalép Donald Trumpnak a javára. Ezzel kapcsolatosan volt tegnap ugye egy nagy esemény, nagyon jól nézett ki, érdemes rákeresnetek, nézzétek meg, ahogy a két öreg összeölelkezett. Ami itt nekem nagyon fontos, az egyik az az, hogy ő, a Bobby, a demokrata pártcsaládhoz tartozott, visszamenőleg az egész Kennedy nagy család. Indult volna az előző, vagyis a jelenlegi adminisztráció előtti választáson, de hát nem jutott be, valószínűleg egyébként a nézetei miatt, és már nagyon tele volt a töke azzal, amit a demokraták művelnek, és fogta magát, és kilépett a demokrata pártcsaládból, és 2 évvel ezelőtt azt hiszem bejelentette, hogy indul a választásokon függetlenként, és ebből jutottunk el oda, ahol most tartunk. Úgyhogy ez nekünk kriptósoknak egy nagyon erős pozitív indikátor, úgyhogy ezt a pluszokhoz mindenki húzza be magának. Tegnap volt egy ilyen, nem tudom, szimpózium, vagy nem tudom milyen gyüli, ahol mindenféle gazdasági és pénzügyi nagy emberek vettek részt. És az a lényege, hogy a Fed elnöke már gyakorlatilag annyit kottyintott el, hogy megérett az idő a változásra. Úgyhogy a nem tudom hány hónapja várt kamatvágás, amit a Fed nem jelent be, nem tudom már mióta, nem csinál semmit a kamattal Amerikában, az most már elkerülhetetlen. És így most már nem tudom, ilyen 100%-okat mondanak, akik ilyen a becslők, hogy a kamatvágás most már szeptemberben be fogják jelenteni. Ennek az előszele volt ez a tegnapi dolog. Amivel együtt jár egy csomó olyan gazdasági folyamat, ami a kriptónak fantasztikusan jó. Hogyha tegnap néztétek a 4 óra után a bitcoin árfolyamot, akkor nem tudom, 60 000-től 62 000-ig ugrált, de nagyon komolyan az árfolyam, és azóta szépen meg is indultunk fölfele. Ugye ez a bitcoinosoknak nagyon jó, az altcoinosoknak is nagyon jó, de ugye mivel ez egy másodlagos dolog a piacon, az altcoinok mindig lekövetik ugye a bitcoint, ezért most megint a jó irányba haladunk, tehát hogyha az all-time high-t elérjük,
akkor, és azt átüti végre a bitcoin, akkor meg fog indulni az altcoin piac is. Emellé hozzájön az, hogy a bitcoin per altcoin ráció, hogyha ezt figyeli valaki a diagramokon, akkor ez megállt és elindult az altcoinok irányába, tehát csökken a bitcoin dominanciája a piacon, ami szintén ezt vetíti előre, hogy jön az altcoin szezon. Egy kicsi Cardano-s részleg, Chain Hard Fork az eredeti tervvel, ami augusztus 27-e volt, ezzel ellentétben szeptember 1-én fog megindulni, mert még van egy-két tőzsde, aki az utolsó simításokat végzi, és ezért még egy 5 napot, egy epoknyi időt kapott mindenki, hogy befejezze, mert hiszen a piacnak a nagyon nagy 80% fölötti része már rég készen áll a hard forkra, úgyhogy ez is jön szeptember 1-jel, annak minden előnyével és pozitívumával. Most volt a Rare Evo nevű esemény Las Vegasban, ahol ez a Bobby Kennedy is részt vett, és egy ilyen hivatalos beszélgetést folytattak le a színpadon Charles Hoskinsonnal a kriptó jövőjét illetően. Úgyhogy ez nekünk Cardano-soknak tehát ez így összességében, ami a Bobbyval történik, ez nekünk fantasztikus hírsorozat. Ő valószínűleg annak fejében lépett vissza, hogy valamilyen fajta tisztséget, vagy valamilyen szerepet fog kapni majd ha és amennyiben Trump nyer a Trump adminisztrációban. Ez nekünk fantasztikus. Szintén ezen a Rare Evo-n volt egy olyan esemény, hogy egy pár lelkes programozó fogta magát, és a Doom nevű játékot, a gyerekkorunk első ilyen FPS-es játékát átültette úgy, hogy Hydra nódokon tudjon futni. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy minden egyes frame, tudjátok, hogyha megy egy videójáték, akkor mondjuk megy 30 frame-mel, az azt jelenti, hogy 30 képet ad másodpercenként. Ez biztosítja azt, hogy a szemnek az egy folyamatos mozgás. Minden egyes frame az egy külön tranzakció volt. Azt hiszem, talán nem akarok hülyeséget mondani, 157 darab Hydra fejet tettek össze, és egyszerre nem tudom hány játékos játszott multiplayerbe. Mindenféle reccenés, rezzenés, minden nélkül, full folyamatosan. És ezt egyébként majd beteszem a videó alá, bárki kipróbálhatja, mert jelenleg is a világon bárhol el lehet indítani. És ezzel azt demonstrálták, hogy csak ezekkel a hidrákkal, nem is tudom, 7200 vagy valami ilyesmi TPS-ig ment el a játékban a tranzakciószám, csak a hidrákon. És ez ugye azt mutatja, hogy igenis az a fajta felskálázhatósága a Cardano-nak óriási lesz. Changpeng Zhao, azaz CZ, a Binance-nak a CEO-ja, szeptemberben szabadul. Már most kiengedték valamilyen átmeneti házba, úgyhogy már nem is a bőribe ül, de szeptemberben végre kiszabadul, és itt a piaci elemzők nagyon komoly lökést gondolnak a mögé, hogyha ő újra elkezdi a tevékenységét. Ez is egy nagyon pozitív hír, ami a kriptopiacot illeti. Akkor most egy kis World Mobile. Akinek van World Mobile tokenje, beteszem majd a videó alá linket, az minél előbb jelentkezzen a whitelistre, mert ugye akinek VMT-je van, az Minutes tokent fog airdropként kapni. Az időpontja az nincs meg, de a feliratkozás azt meg kell kezdeni. Itt nincsen semmi más dolgotok, csak egy e-mail címet megadni, ahol majd tudnak benneteket, mindenki mást értesíteni arról, hogy mikor és hogyan fog ez az airdrop megtörténni. Jó, ez is nagyon fontos. A World Mobile-ra még egy dolog, elindult az audit, ami az Aya Chain-t illeti, illetve a VMTX tokent illeti. Ez valószínűleg augusztus végén fog befejeződni, vagy szeptember legelején.
És hogyha minden okés, tehát megkapják a mehet gombot, akkor megnyitják azt a felületet, ahol a régi VMT tokenjeinket majd át tudjuk váltani VMTX-re. Úgyhogy figyeljetek a Telegram csatornát is, hogyha mondjuk a hivatalos Twitter oldalakat nem követitek, mert ezt majd át kell mindenkinek magának swappolni. Nem hiszem, hogy egy bonyolult folyamat lesz, lehet, hogy csinálok róla videót, ha úgy értékelem, hogy nagyon nehéz, de nem hiszem, ez egy könnyű dolog lesz. Valószínűleg majd meg kell adni egy tárcacímet, el kell küldeni egy másik adresszre a VMT-t, és vissza fog küldeni VMTX-et. És ezzel a World Mobile Token multi-chain tokenné válik, igazi multi-chain tokenné, a legújabb smart kontraktoknak is megfelelően, amit ugye a cég beletervezett magába a tokenbe. Oké, és a végére egy kis Midnight. A Midnight-ot ugye a tavalyi Summiten jelentették be. Ez egy privacy chain lesz, egy különálló vagy sidechain, ami nem csak a Cardanohoz, hanem bármelyik másik blokklánchoz is tud majd kapcsolódni. De a Cardanon fog első körbe elindulni. Ami ennek a projektnek a bejelentését illeti, a tesztnet elindult. Úgyhogy egyelőre csak egy pár meghívott SPO vesz rajta részt, de a későbbiekben, ami egyébként januárt céloztak meg, tehát január környéken, amikor a mainnet indul, illetve már a tesztnetnél is megnyitják, úgyhogy az ADA Starnode részt fog ebbe venni, és ha a mainnet is elindul, akkor a Midnight-ot beintegráljuk az ADA Starnode-ba, és onnantól kezdve az ADA rewardok mellé mindenki fog kapni Midnight token rewardot is. Ugyanúgy epokonként, ahogy az ADA-val megy ez most jelenleg. Úgyhogy ez a nagy hír, hogy az ADA Starnode-ot is beintegráljuk ebbe a rendszerbe. Októberben Cardano Summit, megyünk CZ-vel. Ha olyat és olyan minőségűt látunk, akkor akár még onnan is majd bejelentkezünk. Ez még a jövőnek a zenéje. Maga az ADA Starnode-dal minden rendben van, relayek futnak, blokkok jönnek, mindenki láthatja saját maga az irodájába. A Metera protokollal kapcsolatosan pedig annyit, hogy a kalkulátorban meg tudod nézni, hogy mennyi Metera token jár neked, abban az esetben, hogyha az ADA Starnode-hoz delegáltad az adáidat. A token generáló eseményen, ezen a TG-in, hogy maga ez mikor lesz, azt még nem lehet tudni pontosan, de amint ez megtörténik, utána lehet majd ezeket a rewardokat kikérni. És akinek még van esetleg Metera White vagy egyéb NFT-je, akkor lehet majd ezeket az NFT-ket is beváltani tokenért. Azt hiszem, mindent elmondtam, amit szerettem volna. Úgyhogy remélem mindenki izgatottan várja a következő hónapokat. És ha tetszett a videó, akkor lájkol, ha még nem iratkoztál, akkor tedd meg, és találkozunk a következőben. Addig is, szevasztok!